Sziasztok, én Dávid vagyok, és a mai videóban Survivorozni fogunk a Survivor világomban, mármint ez a sorozatom. Igen, már megint egy kicsit megfáztam. Videón kívül igazából elmentem fát vágni, és egy kicsit alakítottam a tetőn is, mármint hogy majdnem befejeztem a tetőt, csak elfogyott a fám. Szóval ebben a videóban elmegyünk fát vágni, és megcsináljuk a házam tetejét, utána meg nem tudom. Ott vágtam át valahol. Át kell menni a hegyen, vagy mi ez. És majd elmegyünk bányászni is. Kialakítok majd a házam mellett így jó kis bányát. Igen, itt jöttem fel, kigyellek át magamnak az utat. Jaj! Felveszem a föld. Nem sok fa kéne. Az sem mindegy, hogy milyen fa. Most találtunk egy olyan fa. Bocsánat, lentebb veszem a Minecraft hangját, mert nagyon hangos szokott lenni. Ezt az előző részben is észrevettem. Már az előző PvP részben, azt hiszem ott volt olyan hangos. Nagyon. És ezért nem biztos, hogy rendesen hallottatok. És nincs több olyan fa. Na, csináljuk már. Hát akkor visszamegyünk. Szedtünk 4 farönköt, az annyi, mint 16 fa. És az remélkedjünk benne, hogy elég lesz. Vagy nem 16? De 16. Azt hiszem. Na mindegy. Azt hittem már eltűnt a másik ajtón. Ja, és még berendezzük a házunkat. De 16? Hát elég. Szerintem. Igen, és még 7 ki is maradt. Még itt egy kicsit. Veszek ebből a homokból, mert ott a házamnál hiányos. Hol van? Meg belülről is. És így már jó. Nem, ott jó. És akkor be is rendezzük a házunkat. Itt lesz az ágyam. Crafting table. Így mi. Le is pakolunk a területre mindent. A legszükségesebb dolgokat lesz elő. 3 almánk van, én azt hittem 2. Az jó. És majdnem tele van az inventory. Tényleg majd teheneket is ölni kéne. Azért, mert adnak bőrt, ugye, és kéne valamilyen bőrszet. És megtartok ezt. Ezek meg a blokkok nem kellenek. Itt a házam mellett alakítok egy kis bányt.
Nem, tudjátok, mint bányászunk. Mármint nem bányászunk, hanem szedünk ilyen barna hülyeséget, és ebből lesz a házam padlója. És megcsináljuk a padlót, és aztán be is fejezem a videót. Szedek egy stacket. Az elég lesz. És még marad is szerintem. Szóval elég 45 inkább. Nagyon szép ez a izé. Ha meg is vagyunk a 45-tel, már 46 is lesz. És kéne egy lapát, és már jól látom ezt tölni. Ezen az ajtón szerintem bebírnak lenni a mobok, de az most ne zavarjon minket. És akkor meg csináljuk a padlót. Igen. Ja, de akkor vissza kell tenni az ajtót, és nem csákányjal kéne esni a homokot, hanem kézzel. Ja, nem kell visszatenni, ja, mert nem úgy tettem. Ez egy kicsit uncsi lesz. Kéne fákja, van fákja? Nincs. De viszont bírunk kraftolni. Így. Már is fényesebb van. Még oda egyet. Ezt most bepótlom. Ó, azt szerintem nagyon királyul néz ki. Hoppa. És majd kraftolni kéne a gumicsáknak. És most az ágyamat is ki kell vetni. Na, alakul. Csak az a baj, hogy nem lesz elég. Na, majd tudtam, hogy egy stacket kéne szedni, csak nem akartam azzal húzni a videót. Csak a chest alatt pótolom majd ott ki. Mert crafting table alatt nem látszik. Csak a chestnél. Ja. Akkor a chest alá kéne. Így vagyunk. Jó, el is fogyott a padlós anyagunk, és szerintem itt le is állítom a videót. És köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, sziasztok!